Valamikor réges-régen, mondjuk abban az időben, amikor például én születtem, az alsó közepes autók voltak tulajdonképpen a családi autók. Volkswagen Golf, Ford Escort, Opel Kadett. A 90-es években bemutatkoztak az egyterük, majd a 2000-es évekre elkezdtek elterjedni a crossoverek és az egyéb szabadidő autók is, és ezek viszont elkezdték vonzani a családokat. Mára odáig fajult a történet, hogy nagyon kevés olyan ember van, aki a gyerekeit ilyen méretű autóba szeretné ültetni. A tudatos autóvásárlást sokan úgy képzelik el, hogy Excel táblákban vetik össze a fogyasztást az alkatrészárakkal, a vételárral és azzal, hogy mit kapnak ezért cserébe felszereltségben. Pedig legalább ugyanilyen fontos az, hogy az autó, amit megvásárolunk, az megfelele a céljainknak. Úgyhogy itt az ideje, hogy beszélgessünk egy kicsit a dizájnról. Ez itt az új Mazda 3-as. Szerintem, hogyha ezt az Alfa Romeo mutatja be, mint a Giulietta utódját, senkinek a szeme nem rebbenne. Sőt, nagyon valószínűleg agyon ajnározzák, hogy az olaszok megint letettek valami egészen különlegeset. Nem is csak az a lényeg itt, hogy ennyire szűkre húzták az orrát ennek az autónak, ezek a vonalak, meg ez a nagy száj, meg ezek a mérges fogak itten. És nem is csak az a fontos, ahogy az egész itt lent ül közel a talajhoz, és így láthatóan sportos a karaktere. Szerintem a lényege az a fara, és az sem egészen pontosan hátulról, hanem oldalról. Ez az őrületesen nagy hátsó, ugyanis nagyon-nagyon pontosan kifejezi, hogy kinek is szól ez az autó. Nem csak az, hogy ennyire vastag ez az oszlop, ez ugye szűkíti a hátrafelé látást, tehát a városi manőverezést egy kicsit nehezebbé teszi, hanem elsősorban ez a vonal itt. Most nem szépészetről beszélgetünk. Ennek a vonalnak köszönhetően ugyanis egészen incike-pincike lett a hátsó ablak. Ezáltal akármekkora is a hátsó hely mögötte, és elárulom, nem olyan rettenetesen nagy, aki oda beül, az egy sötét, rossz kilátást nyújtó, zárt lukba keveredik, és nem fogja igazán jól érezni ott magát. Ezt akár úgy is mondhatnánk, nem a családoknak szánták ezt az autót. Ha nem tudsz valamit a praktikummal, a családi használatra célzott megoldásokkal eladni, mert a családok úgyis más választanak, Mazda esetében például CX-3-ot vagy CX-5-öt, akkor új piacok felé kell nézni, és nagyon úgy tűnik, hogy az alsó középosztályra a sportosabb célcsoport vár. Azok, akiknek nincsen gyerekük, legfeljebb egy kutyájuk, és a saját holmiaik természetesen, tehát legfeljebb ketten utaznak ezzel az autóval. De nem akarnak sportkocsit vásárolni, nem is nagyon tudnának, mert alig van a piacon. Szeretnének egy viszonylag praktikus autót, de egy olyat, ami vagány, kifejezi az egyéniségüket, mutat, és azáltal, hogy nem sugároz praktikumot, nem lesz ilyen kicsit pelenkaszagú, kicsit babazsíros családi hangulata neki, hanem megvan egy fiatalos lendülete. Persze ez az egész mit sem érne, ha rosszul sikerült volna a forma. De szerencsére az új Mazda 3 egész egyszerűen gyönyörű. A belseje is nagyon mutatós az autónak, legalábbis ezekben a jól felszerelt változatokban, amiket most kipróbálásra kaptunk. És alapvetően a futóművével és a motorizáltságával sincsen semmi baj. Rossz úton, és meglepő módon itt Portugáliában találtunk ilyet, Gírbegurba macskaköves felületet. Szóval rossz úton érezhetően inkább sprőt, sportos, de azért jól csillapítja az ütéseket, nem fájdalmas benne utazni. Jó kanyargós úton viszont nem lesz annyira sportos, mint amennyire a márkanévtől és amennyire a formatervtől elvárnánk. Hétköznapi igényeket ettől még természetesen tökéletesen kielégít, és kiváló tempóval lehet utazni vele, de azért az MX-5-nek nem kell félnie attól, hogy vásárlókat fog elcsaklizni tőle. Tehát, ha valaki tudatosan akar autót választani, akkor ne csak a számokat nézze meg. Azt is vizsgálja meg, hogy a számtalan elérhető autóforma közül melyik az, ami az ő mindennapjait a legjobban kiszolgálja. A Mazda 3-at például annak érdemes közelebbről szemügyre vennie, aki szeretne magának egy igazán gyönyörű autót,
anélkül, hogy olyan sok praktikumról kéne lemondania, mint a kupék esetében.